Bontsátok! Hagylám, kinek mennyi pénze van? I bocs, ki? Van abban valami, kinder tojás van benne. Nézzek a másikat. $6 ennek a jó madárnak, az minden pénzt megtalált. A pici Ginának mi van? Hát annak adja van a kosárból, mert nincs semmi, de a kuka volt a Gina. A Gina nem tudott összegyűjteni sok pénzt. Hát a Gina nem talált sok pénzt, meg csoki. Amira, adunk egy párat a Ginának, jó? Ó, Ginának, gyerünk, tessék Gina, adjál Ginának is, mert sír. Tessék Gina, jaj, de aranyos, látod? Igen, az a tiédé, ügyes vagy. Why split them out? $1 bills. How much money? I got $3. Jó, majd találtál pénzt, az jó? Nem vedd el neki az övéjét, ne vedd el a övét.